Sziasztok gyerekek! Biztos veletek is előfordult már életetekben, hogy úgynevezett aha élményben volt részletek, és ilyenkor az ember a fejére csep, hogy őrület. Hát hogy lehettem olyan sötét, hogy ez éveken át, vagy eddig egész életemben nem jutott az eszembe. Hát itt volt az orrom előtt, és nem jöttem rá. Hát ez egyszerűen katasztrofális, hogy ilyen sötét voltam, és egy csoda, hogy így meg tudtam most világosodni. És ez történt velem is, mert az interneten egy ilyen természettudományos, hát mondhatnám, hogy bulvár természettudományos cikket olvastam. Láttatok már biztos búgócsigát, nem azt, amelyiket így gyerekkoromban nyomkodtunk és akkor pörgött, hanem olyan tengeri kagylófélét, amelyik ilyen hosszúkás, két oldalt hegyes, és ugye ilyen csavaros teste van, hogy most az csiga vagy kagyló, nem tudom pontosan, és akkor a fülünkhöz tartjuk, és akkor halljuk a tenger zúgását, ilyen érdekes hangot, most megpróbáltam utánozni. És akkor emlékszem rá, hogy tengerész koromban én is valahol Maláziában egy ilyen piacon vásároltam, és akkor a fülemhez raktam, távolabb raktam, akkor nézegettem, hogy beledugtam az ujjamat, hogy lehet, hogy talán a szél belefúj, és azért, és ugye gondolkodtam, de hát nem tudtam rájönni, mentségemre szolgálja, hogy azért volt valami olyan elképzelésem, hogy valami belefúj, vagy ott áramlik, és attól jön ez az érdekes hang, de minden esetre hát egy átlag ember számára egy megmagyarázhatatlan rejtély, hogy miért búg az a csiga. És gyerekek, hát óvodásoknak való színvonal előadás az, amit ott leírtak, hogy nem a csiga búg, hanem az ember fülében áramló vérnek a zaját, mert nagyon finom hangok ezek, amiket ugye normális állapotban nem hallunk, mert ugye a fülünkben pörgő vérnek a hangjai azok kifelé mennek, és nincs, ami visszaverje őket, de ha egy ilyen vízhangosító készülékbe kerülnek azok a nagyon finom zajok, amik a fülünkben lévő erekben áramló vértől származnak, akkor az felerősítve onnan búgó hangként kerül vissza a fülünkbe. Tehát végül is saját magunkat halljuk, és amikor ezt elolvastam, akkor egy nagyon jót nevettem magamon, és megláttam benne a lényeget, hogy végső soron az egész világ egy búgócsiga, gyerekek. Mi itt annyira tudunk vágyakozni a világ egyes dolgaiért, és annyira tudunk elutasítani a világból dolgokat, és annyira tudjuk hol dicsérni a sorsot, hol pedig szidalmazni, hogy ez vagy az történt velünk, és ilyen vagy olyan élményben volt részünk, pedig a sors és a világ csak egy búgócsiga, csak azt adja vissza, ami belőlünk jön. És ez egy nagyon-nagyon felszabadító felfedezés, mert igaz, hogy az ember elveszíti azt a lehetőséget, hogy a poklát és az árnyékait a külvilágra vetítse, de ellenben nem is kell ácsingózni a külvilág felé, hanem emelt fölvel föl lehet ismerni azt, hogy minden belőlem származik, minden bennem van, az összes problémámnak a kulcsa és a megoldása is. Nem kell kívül keresgélnem, nem kell exoterikusnak lennem, hanem ezoterikus is lehetek. Önmagam megváltoztatásával is elérhetem a világ megváltoztatását. Na ennél nagyobb mutatványt találjon ki valaki. Sziasztok gyerekek! Hello!